Kamera forog. Forog a kamera. Tessék, megint nézzél fel. Visszatojásra, az is nagyon jó volt, visszatojásra. Húzd át, légy az élét. Tartsd így ki, jó? Ez nagyon jó, hogy így játszol vele. Vissza, arcára. És nézzél föl, de tartsad ki itt a kezedet. Nézzél föl. Oké, cut. Ez az összművészetiség, ez pontosan az össztől működik, tehát attól, hogy mindannyiunknak a munkája az egymás által lesz értékes, és egymás kiegészítve válik értékessé. Most először egy sokkal narratívabb megközelítésünk volt, egy történetet mesélünk el, és a történet hátterében ugyanúgy meghúzódik az a gondolatiság, az a szimbólumrendszer, amivel akár eddig is dolgoztunk, de kevésbé voltak eddig olyan képi anyagaink, amik tényleg egy történetet mesélnek el, és A-ból eljut B-be a cselekmény, majd talán vissza A-ba megint. A koncepció az alapjába véve bennem született meg, a szokásos saját szimbólumrendszeremen keresztül. Miután ez megszületett a fejemben, láttam, hogy ennek a megvalósítása bőven túlmutat az én hozzáértésemen és tudásomon, és akkor tehát dolgoztunk együtt Topolánszky Tamásékkal és a Juno 11 csapatával, és ott volt a projekten túlmutatóin is egy nagyon jó egymásra találás, egy nagyon szép találkozás, és amikor ez az ötlet megszületett a fejemben, és tudtam, hogy itt egy filmesebb irányra lesz szükség, akkor tudtam, hogy itt mindenképpen őket fogom megkeresni. Topival leültünk többször, és onnantól már szükség is volt az ő rendezői hozzáértésére, mert tehát, hogy ezek a szimbólumok ott voltak a fejemben, de az, hogy ezt hogy tudjuk filmes eszközökkel elmesélni, és mi az, amit meg tudunk ebből valósítani, ahhoz már az ő tudására volt szükség. A történet magiát azt Gergő hozta, ami egy óriási könnyedség volt egyébként, hogy nem a nullából kell valamit elkezdeni. Már csak azért is, mert én valamit hallok, elkezdek képeket hozzá csatolni, és az könnyen lehet, hogy nagyon távol áll a zenekarnak az ízlésétől, attól a fajta tervezettől egyébként, ahogyan ők a jövőjüket látják. És ilyen szempontból tényleg az a helyzet, hogy ez az együttműködés nagyon szépen és nagyon természetesen alakult. Az az érdekes ebben a zenében, hogy szerintem nagyon sok lelki állapotban nagyon jól tud működni. Most tapasztaltam meg, hogy milyen, amikor van egy diszpó, van egy teljes stáb, aki kivonul, van egy irányba tekintés, egy csapatmunka, hatalmas profizmus, és nekem egy hatalmas élmény volt kicsit így a partvonalról figyelni ezeket az eseményeket. Amióta filmezek, minden munkámhoz csinálok storyboardot, ha más nem, akkor pálcika embereket rajzolgatok, azért, hogy közös nevezőre tudjak jutni az alkotótársakkal, hogy lássuk, hogy mi az az állítmány, amit mindannyian szeretnénk elérni a nap végén. Amióta elkezdtem AI technológiával storyboardozni és képeket alkotni, és amióta kicsit rutinom lett benne, azóta azt érzem, hogy egyszerűen nincsenek már nagyon fehér foltok, amikor előkészítünk egy filmet. Tehát, hogy olyan szinten pontosan tudjuk, hogy milyen hangulatot szeretnénk festeni, milyen színekkel, milyen képkivágással, milyen mélységélességgel. Ez is az előkészületet mutatja, hogy beletesszük azt az energiát, és hogyha ez megvan, be tudjuk engedni az ismeretlent, hogyha valami történik, valami adódik, és jobban fogunk tudni alkalmazkodni hozzá. Nekem ebben nagyon fontos ez a technológia. Ácsai Pált még gimnazista koromban láttam talán először játszani, hihetetlenül sokat ad nekem az ő játéka, és amikor ennek a kisfilmnek a koncepciója megjelent a fejemben, valahogy erre a szerepre egyből az ő arca volt ott bennem. És innentől fogva viszont a kisfilmnek a megtalálása, tehát az ő gyerekkori ényének a megtalálása volt a nagy kihívás. Egy egyszerű megoldást választottunk, kinézet alapján ki az, aki a lehető legközelebb áll, és akkor onnantól kezdve viszont az volt a nagy kérdés, hogy ki az, akivel lehető legjobban lehet majd együtt dolgozni. Nagy szerencsénk is van egyébként, mert onnantól fogva, hogy egy gyerek nyitott és érdeklődő, onnantól fogva az őszintesség, ami van benne, az a lehető legprofi színészekkel is felveszi a versenyt.
kisfilmnek valahogy a vizualitásához én nagyon éreztem egyfajta nyerséget. Itt azért mégiscsak van egy természetközeliség, van valami érdesség ebben az egészben. És hát egy ilyen eléggé csúnya szenvedélyem alakult ki a Covid alatt, hogy elkezdtem régi szovjet optikákat gyűjteni. Úgy gondoltuk, hogy modern mozikamerákkal szeretnénk forgatni. Ebben nagyon nagy segítségünkre volt egyébként a Sparks Camera Rental és Ron Walter Judith coproducer, akiktől Sony Venice kamerákat kaptunk, amikre gyönyörűen rámennek az én 50-60 éves optikáim a maguk hibájával, és ezeket a hibákat tudatosan szerettük volna berakni a filmbe, és ezek azt gondolom, hogy nagyon szépen szolgálták azt, hogy egy olyan képi világot generáljunk, ami valahogyan időtlenné teszi az egész történetet. De hát nyilvánvalóan ezek a képek magukban nem jöhettek volna létre, ha nincsen mellettem egy olyan fantasztikus alkotótárs, mint Dévényi Zoltán, akivel az első nagyjátékfilmemet, a Curtist is készítettük. Abszolút egy nyelvet beszélünk, és valahogy magától értetődővé válik a munkafolyamat. Szerintem az, hogy ez egy sikeres együttműködés volt, annak az alapja az emberi alap. És szerintem ez általánosságban szinte az összes sikeres együttműködésre igaz, hogyha van egy közös valóságérzékelés és észlelés, közös megtapasztalások és élmények, azok mindig meg tudják alapozni ezt, és utána erre rárakódottam már szerintem a második réteg az, hogy ki a maga szakterületén milyen eszköztárral és tudással, tehetséggel bír. És itt az, hogy Topi hozta a filmes hátterét, én hoztam a zenei hátteret, szerintem ez kulcsolódik itt össze, és ez ér össze.